az idő. Nagy tapsok neki! Szeretettel üdvözlünk mindannyiótokat, és örülök, hogy mindegyik csapatban van valaki. Mielőtt még elkezdenénk, és megkérhetlek titeket, egy vagy két embert, hogy menjen és erősítse a másik csapatot, hogy többé-kevésbé legyen egyforma. De mindenki két ember. Jó? Köszönöm, nagyon kedvesek vagytok, köszönöm szépen. És közben hadd mondjak egy nagyon rövid sztorit. A mi sztorink ott kezdődött, hogy a Győr Toastmasters csapata szeretett volna egy mentor tréninget tartani saját magának. Ez meg is történt egyszer, és szerettük volna továbbvinni, hozni. És nem valósulhatott meg. Akadályok jöttek közbe, és Ildi gondolt egyet, és azt mondta, akkor legyen egy másik téma. Egy olyan téma, amitől sokan félünk. Mert a beszédre felkészülhetsz, de erre? Úgyhogy véletlen, nem véletlen, de mi most itt vagyunk, és egészen más témával jöttünk, mint eredetileg, amit elültettünk volna abba a földbe, ahonnan más csirázott ki. Innen átveszem a szót, és Zsú már lelőtte a poént, hogy tavaly október-novemberben, amikor a versenyek voltak, akkor István odajött hozzám, ugye akkor már elindult a táborszervezés, és megkérdezte, hogy van-e esetleg valami olyan téma, amivel a Toastmasters táborba be tudnánk csatlakozni. És ugye akkor már megtörtént az, hogy tudtuk, hogy mentor témában nem tudunk tréninget tartani. Mondta, hogy hát gondolkodunk egy ilyenen, január 8-án megtartjuk a klubban, gyere el, nézd meg, ha tetszik, szívesen elhozzuk. Úgyhogy ma is egy olyan témába vágunk bele, ami számomra a Toastmasters-es tevékenységek eszenciája. Hiszen van benne beszéd, van benne rögtönzés, minden egyben, és nagyon kell arra figyelni, hogy hogyan adsz ténylegesen hatékony Toastmaster kompatibilis visszajelzést. Ma csak az értékelésről fogunk beszélni. Nem beszélünk arról, hogy mi van előtte, hogy hogyan veszed fel a kapcsolatot beszélővel, mit kérdezel tőle, mit kérsz tőle. És bizony történik olyan, hogy ugye ott a klubban adsz egy visszajelzést, azt a beszélő valahogy fogadja, nem fogadja. Szerintem ez egy külön előadást érne meg, hogy vajon hogy érdemes, hogy lehet fogadni a visszajelzéseket, de erről sem fogunk ma beszélni, és arról sem, hogy egyáltalán nem ciki az, hogyha 3 nappal az értékelés után jut eszedbe, hogy na igen, ezt kellett volna még elmondanom. És hogyha azt neki még később visszajelzést, azzal a saját és az ő épülését is segítek. Úgyhogy bele is vágunk. Az az első kérdésem, hogy van-e mindenkinél ilyen gyönyörűséges kiosztmány? Így nevezzük magyarul a handoutot. Nagyon jó, mindenkinél van. Igen, nézd, ott van. Nem ültél érte? Jó, másik papír volt. Gyere nyugodtan. Igen, köszi. Gyere, új becsatlakozó a táborba, hogyha jól látom, ugye? Na és akkor fordítsátok meg, akinek az utolsó oldal egy gyönyörű, szép sárga papír, azt kérem szépen, hogy fáradjon ide ki. Csak az a sárga papírjával. A sárga papírosokat kérem szépen ide, álljanak szépen ki. A papírt vegyétek le, bocsánat. Csak a sárga papír, elnézést, instrukciót adtam. Kérem, hogy a sárga papírt vegyétek. Csak a sárgákhoz, csak a sárgákhoz. Mutassátok meg a közönségnek, hogy milyen betű van nálatok. Nagyon jó. És ebből bizony egy értelmes magyar szó alkotható. Nagyon nehéz, hogy micsoda. Az a csiga. Rendeződjetek sorban. Ugye ez bizony a csiga. És és a mai workshop totemállatának mi a csigát választ. Hiszen szerintünk egy ilyen Toastmasteres értékelés az bizony célra törő, segítőkész, inspiráló, gyors és alapos.
Úgyhogy megkérlek benneteket, hogy ezeket a kulcsszavakat föl fogjuk ide ragasztani, és addig pedig viszk egy kis gyakorlatot is vele. Jó, rendben van. Azt gondoltuk, hogy egy kicsit itt az elején mi itt töltjük az időt ezzel. Arra kérünk titeket, hogy egy kicsit hullámozzunk, mint a Balaton. Kérlek titeket az első, látjátok, hogy melyik csoport vagytok, ugye? Egyes csoport, kérlek álljatok fel és csináljatok így, aztán hajoljatok. Oké, rendben van. Kettes csoport, köszönöm, megcsináljátok ti is. Ugyanez fel és le. Hármas, kérlek. Fel, ebéd után. Köszönöm. Négyes, köszönöm. Ötös kövek. Hatos csapat! És akkor most menjünk sorban, hogy 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös, 6-os, 2-szer, vagy 3-szor egymás után, rajta! Mehet gyorsabban! Gyerünk! 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 6-os, utolsó kör! Köszönöm szépen! Jó, még jöhet hozzá egy jó kis nyújtózkodás ebéd után senkinek se. Köszönöm szépen! Köszönöm. És akkor most arra kérlek titeket, simán egyszerűen, csak folytassátok azt, hogy nektek mi jut eszetekbe arról, hogy visszajelzés. Gondolj az első visszajelzésedbe. Milyen érzés volt, mikor először adtál visszajelzést? Számomra félelmetes volt. Nem biztos, hogy mindenkinek az, úgyhogy csak egy-egy szó, bármi, ami eszetekbe jut. Az első visszajelzés milyen volt? Dicséret. Dicséret. Nagyon jó. Köszönöm. Bárki? Pozitív. Mondd. Nem hallottam még. Kíméletes. Kíméletes? Tökéletes. Jó, rendben van. Oké, és akkor ma igyekszünk ezeknek a kulcsszavaknak mentén haladni, csigásodni, hogyha már értékelésről van szó, és gyorsan átnézzük azt, hogy mi az, amit kapcsolom. Ugye kezdtünk egy ráhangoló bemelegítő körrel, még lesz gyakorlat, jó néhány, megnyugtatlak benneteket, nem hiába vagytok csoportokra osztva. Utána kezdünk egy olyan kis rövid áttekintéssel, hogy szerintünk milyen eszközökre lehet figyelni, azt hogyan lehet kategorizálni. Utána mutatunk néhány technikát, közben lesz egy kis beszédes gyakorlat, és nagyon sok-sok olyan elem, amit remélem, hogy haza tudjuk vinni, és tartunk egy kis levezetést is a végén. A kioszmány utolsó lapján már túl vagyunk, ezt elfelejtettem az előtt, ugye is itt van a mi kis csigánk, hogy hogyan néz ki. Oké. És arra szeretnélek most kérni titeket, hogy fogjátok meg a handoutot. Ildi szerint kiosztmány, lehet nevetni, a handouton is, meg a kioszmányon is teljesen jó elnevezés. És találtok rajta az első lapon egy négyzetet. Megvan-e a kis négyzet ott a legelső feladatnál? Igen. Gondoljatok úgy a visszajelzésre, kérlek, hogy amikor először adtad, mennyire voltál tudatos, mennyire ösztönös, mennyire nem tudtad, hogy még hogy mit kéne adni, és most milyen szinten állsz. Egyes, az a kevésbé tudatos, még inkább ilyen, megpróbálok valamit mondani. Sokat járkáltál, de értettem az üzenetedet, ez kb. Egyes. Jó? Ha azt mondod, hogy a színpad használat még egy kicsit fejleszthető, például amikor ideálsz, akkor a múltra utalhatsz, itt a jelenre, és ott pedig a jövőre, ez már azért egy 5-ös, 6-os szint. Azt gondolom, tudatosság van. A 10-es, amikor tényleg teljesen tudatosságból nyomod végig azt a 3-3,5 percet. Így lőd be magad, kérlek, és írj egy számot oda, mennyire vagy most tudatos, amikor visszajelzést adsz a klubban egy beszédre. Akkor maradhatsz az egyesnél. Ha még nem adtál, akkor ahogy gondolod, milyen tudatos lennél, ha most adnál? Leírták? Oké. Kérem, tegye fel a kezét, aki 4-nél lejjebbi számot írt. Köszönöm. Aki 5 fölött, nagyon jó.
és aki elérte a 8 fölötti szintet, szívből gratulálok, 3 vagytok. Lehet, hogy nektek nem fog újat mondani, de a többségnek remélem rendszert tudunk adni. Oké. Most a következő feladatot szeretném, hogy önállóan oldjátok meg, ez most nem csoport. Ott van a kioszmányon. Mi az ismérve a visszajelzésnek, ami számodra fontos, hogy benne legyen? Mit vársz el egy hatékony visszajelzéstől? Ez a B pont. Mi már megadtuk nektek a célra törő, segítőkész, inspiráló, gyors, alapos, és nagyon boldogok lennénk, hogyha beírnátok még néhány saját élményt. Szóval értem, ez egy kapott visszajelzés? Amikor te adsz. Amikor én adok. Ja, bocsánat, igen, ez amikor te kapsz, mit vársz el tőle. Ez is jó. Jó. De akár tekinthetjük úgy is, hogy amikor te adsz, mit akarsz adni. Számomra mindegy, milyen legyen a jó visszajelzés. Arra kérlek, hogy az utolsó szót kerekítsd le. Körülbelül 20% az embereknek már végzett. És vége. Csak popcorn módszerrel szeretnék egy-két emberre rámutatni, és aki egy vagy max. 2 szót mond. Anita? Személyes legyen. Személyes. Tudatos. Tudatos. Érthető. Érthető. Hú, de fontos. Specifikus. Kipróbálható javaslatokat. Köszönöm. Én azt értem, hogy akár több legyen a fejlesztendő, hogy a többet emeljenek ki, mint sem az, ami már működik. Oké. Praktikus. Praktikus. Zsuzsi, ha még nem hangzott el minden. Hát konkrét, de ezt a Konkrét. az nagyon Tökéletes. Rendben van. Köszönöm. Bíztató. Biztató. Főüzenet átadását segíti. Köszönöm. Hátulról mondjuk Tibor. Fejlesztő. Fejlesztő. Köszönöm. Én nem tudtam egy szóban megfogalmazni. Én Jöhet több. úgy érzem, hogy személyre szabott legyen, és nem másokkal összemérve mutassa meg a fejlődési lehetőségeket, vagy a fejlődés gyorsulását, hanem csak a saját képességeimet, vagy fejlődést. A beszélőre legyen fókuszált, ugye? Az ő saját lépéseire. Nagyon, hiszen előtte felveszünk a kapcsolatot, és tudom, hogy mit kell figyelnem, ugye? Kivéve a versenyeket. Köszönöm szépen, ezek nagyon-nagyon jók voltak, és bevihetjük magunkkal mindjárt, és bizonyára, akik nem jutottak szóhoz is írtak, úgyhogy köszönöm szépen a türelmeteket, hogy nem tudtatok szólni, de azzal, hogy leírtátok, magatoknak írtátok le. Értjük, hogy megmutatjuk azt, hogy szerintünk milyen eszközökre lehet figyelni. Életemben, amikor a leges-leges-legelső visszajelzést adtam annól még a Budapest Toastmasters-ben, akkor egyetlen fontos értékelést kaptam. A visszajelzés az nem a beszéd összefoglalása. És engem ez egy olyan úton indított el, ami most is haladok, és nyilván mi is tanulunk. De hogy milyen eszközökre lehet figyelni? Ugye az eszköz számunkra az, ami erősíti, tehát már megvan a beszédben, illetve erősítheti, tehát úgymond fejlesztendő terület lehet. Mi 3 területet jelöltünk ki. Ugye Lucától már kaphatunk egy kicsit ízelítőt arról, hogy ugye a szöveg, ugye amit leírunk, a beszéd tartalma, az a verbális eszközöket gyűjti számunkra össze. Ugye vannak a vokális, számomra a hang az egyik legfontosabb, hiszen az az elsődleges közvetítője a szövegnek. Ugye ez jön ki legelőször a szánkon, majd Árpitól tanulhatunk a következő előadásban, workshopon erről, és vannak a normverbális dolgok, amit például holnap lesz egy stílustanács
csodás workshopunk, hiszen a rajtunk lévő színek is kommunikálnak, segíthetik az adott üzenet átadását. Úgyhogy mind ezek olyan dolgok, amik erősíthetik. Ugye mindig egy beszédnek ugye van egy üzenete, ezt is megtanultuk, amit egy mondatban összefoglalhatónak kell lennie. És hogy... Bocsánat. És lesz egy kis dolgozás. Ugye a kiosztmány első oldalának második felében megtaláljátok ezt a 3 kategóriát. És a 3 kategóriában kérlek, hogy gyűjtsétek a csoportokban együtt dolgozva, gyűjtsétek össze ezeket az eszközöket, adunk néhány tippet is. Ugye az 1-es és a 4-es csak azt az eszközt, jó? 1-es és 4-es csak a verbális eszközöket gyűjtse össze, a vokális eszközöket a 2-es és az 5-ös csapat, ugye az Giszkével gyakoroltátok, és akkor a nonverbális eszközöket pedig a 3-as és 6-os csapat gyűjtse kérem össze. Adunk néhány tippet, ugye verbális maga az üzenet, illetve a beszédnek a szerkezete, vokális maga a hanglejtés, ugye, hogy ha valaki hogyan játszik a hangjával, és bizony nagyon fontos, a szünet. Nonverbális eszközök ugye bármilyen eszközhasználatot jelentenek, illetve adott esetben, hogyha használ bármiféle vetítés technikát, akkor az is lehet. És akkor kérlek szépen, hogy gyűjtsétek, fogjátok össze a fejeteket, együtt, gyűjtsétek össze a listát, és a végén egy szószót szeretnénk majd kérni, aki ezeket elmondja, egy olyan 2-3 percet gondoltunk, hogy dolgozunk gyorsan, tényleg csak lista, nem kell magyarázat, csak szavakat írjatok, listát írjatok. Nem töltelék szó, hanem ezek a kis voltások. Akkor megjelenik. Bár úgy értem, hogy azt a kormányt teszem, hogy nekem nem olyan kellemes hallgatni, lehet, hogy nem olyan könnyű, de lehet, hogy valamelyikre a tervbeszédhez tartozik, Még fél percetek van. Ha rákérdezzük, akkor valahogy. A lényeg.
Most nem sok következik, hanem a megosztása. Nagyon dolgozik mindenki. Hogy érzitek, van még bennetek? Jó. De te már tegnap meghaltál. Jó, jó van. Jó. Lassan le kell. Jó? Lassan le kell. Jó? Köszönjük a figyelmet! Akkor most egy olyan megosztás következik, hogy először azt kérjük, hogy az egyes csapat szószólója sorolja csak fel, jó, ez csak felsorolás lesz, és ha a négyes csapat gyűjtött még olyan verbális eszközöket, amit nem hallott, akkor azzal egészítse ki. Azután, miután ők befejezték, jó? És ugyanezt fogjuk csinálni a 2-es, 5-ös, 3-as, 6-os viszonylatban is. Jó? Oké, érthető. Akkor egyes csapat, tőletek kit hallgat? Gyere, Csabi. És... Mondatszerkezet, nyelvi eszközök, szleng, idegen szavak, struktúra, mint görög templom vagy kornettó, magyarázat, saját történet, történetmesélés, idegen szavak, azt pedig már mondtam. Ennyi. Egyes csapat, kiegészítés. 8 hét maradok, vagy megyek? Igen, csak fordulj többet. Jó, van, jó. A humor, az érzelmek, a katarzis beépítése, érthető legyen, artikuláció is szerintem nagyon fontos, követhetőség, informatív legyen, figyelemfelkeltő, figyelemfenntartó, emlékezetes, illetve a költői eszközök, az idézetek is fontosak. Ilyen érdekes, nem, hogy a két csapat mennyire különböző irányból közelítette meg. Ez nagyon érdekes. Ez jó volt, kiegészítő. 2-es csapatból ki az, akit szeretnék? Jó, már! Beszédtempó, hangerő, hangjáték, egy karakterszínész vagyok most, és figyeljetek ide, mert Irgum-burgum, légzés, őzés, hatásszünet, hangutánzás, hangszín és tisztaság, az artikuláció szerintem az majdnem ugyanaz. Ennyi. Ötös csapatból valaki, aki tenne ehhez kiegészítést. Milyen zsongol? Szóval kiegészítésként a célzott prüszkölést találtuk. Nonverbális eszközök 3-as csapatból szeretnénk kérni. Mi a mimikát, a testbeszédet, térhasználat, a szemkontaktust, a ruházat, zavaró mozdulatok, és még felmaradt egy olyan, hogy az illat. Aha. Ennyi jutunk össze. Köszönjük. Hatos csapat.
kiemelni a gesztikulációt, a testtartást, a magabiztosságot, az érthetőséget, a hitelességet, a mozgást és az előadás összhangját. Köszönjük szépen a megosztásokat. Hogyha lapoztok egyet, akkor megtaláljátok azt a listát, amit mi gyűjtöttünk. De van már rengeteg olyan dologban, hisz folyamatosan értekelt, ugye és még mindig egy csomó értem hozzá dolgokban, hogy ez mind bele fog működni. És tudom, jövőket során is így. Nagyon érdekes egyébként, hogy az előző, amikor a klubban megtartottuk ezt a workshopot, akkor merült fel, hogy a humor hova tartozik. És arra következtetésre jutottunk, hogy a humor az átível az összes kategóriát, hiszen megjelenhet szövegben, hangban, és ugye különböző nonverbális eszközökben, mert ugye valami olyat mutatsz, akkor ugye az már, amit látsz. Úgyhogy ez egy nagyon érdekes dolog, és az még a következő gyakorlatra. Nem ugrít. De. Igen. Viszket. Miután megalapoztuk, hogy milyen eszközöket érdemes figyelni, ezután használni fogjuk ezeket az eszközöket, most egy célbeszédet fogtok hallani. Ez nem egy élő célbeszéd lesz most jelenleg, hanem Al Pacino egyik híres beszéde. Lesznek olyanok, akik ismerik. Magyarul fog elhangzani, nem angolul, ami azt jelenti, hogy nem 100%-osan eredeti, de a magyar szinkron színész rendkívül jól használja a hangját. A feladat pedig, hogy az 1-es és a 4-es csoport milyen elemeket gyűjtöttetek össze, milyen eszközöket? Ti a verbális eszközöket figyelitek most csak meg, jó? A 2-es és az 5-ös csoport milyen elemeket gyűjtött? Vokális. Ti a vokálisra összpontosítsatok, és arról jegyzeteljetek akár ide mellé, hogy ő miket használ. És a 3-as, 6-os csoport milyen elemeket gyűjtött? Kérlek, a nonverbális elemekre fókuszáljon a 3-as és a 6-os csoport, és utána meg fogjuk osztani egymással, de most mindenki a saját elemére fókuszáljon, jó? Mint a lézer. Oké? Mindenki számára látható? Felkészültetek. Már a beszéd alatt, vagy a film részlet alatt jegyzeteljetek kérlek. Jó? Érdemes már jegyzetelni. Nem? Oda a táblázat alá. Oda a táblázat alá. Nem, nem a következő oldalra, még a táblázat alá. Kérlek, oda jegyzeteljetek. Jó? Mert a következő oldal az már egy másik. Ide a táblázat alá, jó? Köszi. Mindenkinek egyértelmű? Szeretném kérni. Köszönöm. Akkor elindítom, és akkor, hogyha nem elég erős a hang, akkor... Nem is tudom, mit mondjak nektek. 3 perc, és életetek csatáját kell megvívnotok. Én tőlem minden. Ha sikerül, megmaradunk, mint csapat. Ha nem, végig. Apránként, lépésről lépésre meghalunk. Ez itt a pokol, uraim. Higgyétek el. Vagyis, itt várhatunk, míg a szart is kiverik belőlünk, vagy küzdhetünk, hogy kijussunk a fényre, és ott is maradjunk. Egy adott ideig. Én a pályán nem segíthetek. Ahhoz öreg vagyok. Ti viszont fiatalok vagytok, és ahogy így elnézlek benneteket, eszembe jut, hogy én minden létező hibát elkövettem, amit ember elkövethet. Sikerült elszórnom az összes pénzemet. Hiszitek vagy sem? Elüldöztem mindenkit, aki valaha szeretett. És a minap arra döbbentem rá, hogy nem bírok a tükörben nézni. Az ember, ahogy öregszik, úgy veszít el dolgokat. Ez az életrendje. De erre csak akkor jövünk rá, amikor megtapasztaljuk. Ezért mondom, hogy az élet is lépésekből áll. Akár a futball. És ha belegondoltok, mindkét játszmában nagyon csekély a hiba lehetőség, hiszen
Ha egy kicsit nagyobbat lépsz, vagy kisebbet, már máshova érsz. Ha egy picit lassúbb vagy gyorsabb vagy, már nem kapod el a labdát, szóval minden téren a legfontosabb az időzítés. Legyen az a félidőben, minden percben vagy másodpercben. Azt akarom, hogy erre törekedjetek. Azt akarom, hogy nem csak a pályán, hanem az élet bármelyik területén erre az időzítésre törekedjetek. Fogjátok meg és ne eresszétek el a pillanatot. Mert ha egyszer el kell majd számolnotok velük, akkor tudjátok majd meg, hogy győztesek voltatok, vagy pedig vesztesek. Hogy éltetek, vagy haltatok. Legyen szó bármilyen harcról. Mindig az győz, aki mindent belead, az élete árán is. És ha egyáltalán van értelme az életemnek, legfeljebb az, hogy én még mindig ezekért a pillanatokért harcolok. Nekem ez az életem. A másodpercek, amik előttem vannak. De én nem küzdhetek helyetted. Viszont nézz a melletted ülőre, nézd mélyen a szemébe. Azt látod majd benne, hogy a srác segít majd a harcban. Látni fogod, hogy ő meghozza ezt az áldozatot a csapatért. Tudja jól, hogy ha rajtad múlna, te is megtennéd ezt érte. Ezt hívják csapatnak. Tehát, vagy túléljük ezt a harcot egy csapatként, vagy oda leszünk egyénenként. Ennyi a történet. Ez a futball. Na? Melyiket akarjátok? amit megfigyeltetek, és mindegyik csapatból egy képviselő fogja előadni az előadását ezzel kapcsolatban 2 percben, jó? Egy rövid előadás, megfigyelés. Köszönöm. Neked a munka. 2 És a végén, amikor minden egyes évek végignézés. Nincs még annyi, hogy mennyire nőtt gyakran, tehát hogy látszik, és az az őszintesek. Ennél a munkatársakat megragadjátok a lehetőséget. De az, hogy feketében a piros,
Én a piros inget írtam fel, hogy nagyon a háttérbe olvadt így. De a piros az dominancia, hogy szeretve, tehát ilyen, pont ez a... Akkor játszunk, hogy így fenyegetett az videó, hogy mutatott rájuk. Rámutatott arra a játékosra, akire számított, és aki egy kicsit jobban abba, hogy mit akar csinálni a csapatot, hogy legyen egy vezető. Hogy érzitek, mennyire van még szükségetek időre? Még egy perc legyen? Legyen még egy perc? Nekem nem szükség. Még egy perc. De lehet, igen, még egy fél perc. Még egy fél perc. Még egy fél perc. Ugye, hogy nem is volt. sikeres tünetek, nem mondani. Mikor beszélsz, akkor nagyon erős ajtók voltak, látsz, hogy ilyen rövid, Texas számomra. Nem, az nem, és volt, amikor azzal is működtetik. Ez egy ilyen időzesen karmesteri. Köszönjük a munkátoknak. Ugyanilyen szép csilingelő hangot találtunk? Mert a csekkot hagyjuk. A megosztás az pedig úgy fog történni, hogy először most a 4-es csapatnak lesz 2 perce arra, hogy a kijelölt ember megoszta azt, hogy ők mit gyűjtöttek össze, körülbelül 2 percben, maximum 2 percben, és a kiegészítést most tőletek fogjuk kérni. Ugyanígy lesz, 5-ös csapat kezd, 2-es egészít ki majd, és a 6-os csapat kezd, és a 3-as egészíti ki a 6-osnak a mondandóját. Köszönöm, várom az első 4-es csapatból, akkor egy nagy tapsot kérünk! Sziasztok! Zseniális motiváló beszédet hallhattunk, és sok olyan eszközt használt, ami miatt igazán beszívott minket, és magával ragadott. Az egyik az ellentétpároknak a használata, tehát hogy tényleg vagy élünk, vagy meghalunk, és nagyon sok olyan retorikai eszközt használt még, hogy tényleg a pokol, meg a fényre kerülünk, tehát hogy nagyon-nagyon sok ellentét volt. Ami hitelessé tette, az a saját példa és a saját bukásának a bemutatása, hogy ő mit veszített, és hogy mi az, amit jobban kellene csinálni, vagy jobban lehetne csinálni. Tök sok tényt is felsorolt, és igen, a szóhasználata az nagyon erős volt. Erős volt benne a CTA is, tehát konkrétan megmondta, hogy akkor most mi a teendő, merre haladunk és mit kell tennünk. Előrevetített egy jövőképet is, hogy mit tehetünk el akkor, hogyha ezeket a lépéseket megtesszük, és sokszor használt még benne ismétlést, és visszatért mindig ugyanabba a kis hullámzásba, hogy így benne tartotta őket. Ezeket írtam össze, köszönjük! Egyes csapat, mivel egészítnének ki? Ketten, jó. Külön lapokon volt. Rendben. Ezt a hullámzást, amit mondtál, mi ezt úgy fogalmaztuk meg, ezt a keretes szerkezetet sokat használt, illetve a nyelvi eszközöknél még sok volt a hasonlat, például a futballt hasonlította a lépésről lépésre jön az élet, megszemélyesítés, ugye a pillanat megfogása, alliteráció, élet értelme, közönség bevonása, melyiket akarjátok, amikor föltette a kérdést, illetve az élet csatája, szerintem metafora.
nálam még az van felírva, hogy ok-okozati összefüggések, hogy ezt nagyon szépen levezette a fiúknak. Átvezetés az életből a sportra, hogy olyan példával kezdett, ami abszolút nem sport, de átvitte a sportéletbe. Olyan szavakat használt, meg olyan kifejezéseket, amiket a fiúk ismernek, és ők is használnak és élnek. Megfogalmaztam magát a csapatot, hogy mit jelent a csapat, és ezzel mindegyik őjüknek ugyanazt a fogalmat ugyanoda helyezte. És amit még felírtam, keretes szerkezet, hogy egy keretbe foglalta az egészet, és a csapatból az egyén felé szűkített a végén, ez a túlélni csapatként, vagy elveszni egyénenként, ez a nagyból összeszűkítette, hogy mindenki magáénak érezze, és mindenki aztán egyként a csapatért tegyen. És még volt benne személyes történet is, amikor elmesélt, hogy elvesztette a pénzét, és hogyan legyen ki ebből. Nem tudom, az elhangzott kérdés a végén, hogy még az igen, blogba hagyta őket, hogy akkor beugoljanak ők is. Köszönjük szépen, zseniális! Ebből is milyen szépen kijön, hogy két különböző csapat mennyire másképp közelítette meg nyerni ugyanazt a kategóriát. Hallgassuk az 5-ös csapat képviselőjét, Zsombor. Vokális elemekről. Kedves Ildikó és Kiszke előadás hallgatók, kedves tábornokok, Toastmasterek! Az elmúlt percekben hallhattátok Toastmaster Al Pacino beszédét. Ebben én szeretném kiemelni az ő hangjátékát, az erejét és az érthetőségét. Tiszta szünetekkel, fokozást követte a hangjával, és ami a legjobban tetszett benne, az a tempó. Ez azért is lehet, mert ez egy kicsikét rá volt ültetve az alatta hangzó zenére, de nagyon sokszor belegyorsított és belelassított, ami amúgy az eredeti verzióban sokkal jobban megfigyelhető. Hihetetlen sokszor meghallgattam már ezt a számot. Egy pár napig amúgy ez volt a reggeli csengőhangom. Viszont nem erről szeretnék beszélni, mert ez egy kicsikét őrültségnek hangzik, és az is volt. Viszont ami nekünk nagyon, de nagyon tetszett, az az, hogy mennyire be tudta a közönségét a szünetekkel vonni. Nagyon köszönöm, hogy meghallgattak. Erőteljes férfias készfogású van a sírból is. Kérem a 2-es csapat képviselőjét, hogy vokális elemekkel Nem is tudom, mit mondhatnék nektek. Ha nem értékelünk jól, akkor a motivációnk alább marad. Végünk. Meghal a motiváció. A pokolba jut. De ma szerintem megtanuljuk, hogy értékeljünk még jobban. Hogy legyünk még jobb értékelők, és kiváló példákat hallhattunk. Méghozzá arról, hogy a tempó fokozása az milyen energiát tud adni. Hogy el tudja indítani az egész csapatot, hogy felállva kirohannak az ajtón, ezt léci, ne tegyétek meg, de az energiát tartsátok magatokban. A végén pedig a nagy kérdéssel, a szünettel pedig utolsó buzdítást adott, hogy maradjunk az értékelésnél, és hulljunk el egyénenként, vagy csapatként fogjunk össze, és induljunk meg a fény felé. Szépből gratulálok, azt hiszem, hogy a vokális csapatok valóban vokalizáltak itt nekünk. Kérem szépen a 6-os csapat képviselőjét, hogy a nonverbális elemekről tartson nekünk visszajelzést. Nos, az Al Pacino előadásában a non-verbális dolgoknak egy egész széles tárházát fedeztük fel. Szerintünk ami a leginkább előjött az ő előadásában, az a gesztikuláció volt, ami a legerősebb volt. Főleg ahogy így épült a mondani valójával, tehát a kezdetben egy kicsit ilyen
bagatelizáló kézmozdulatokat láttunk, aztán ahogy épült az egész üzenet, akkor a végén már egy ilyen egészen buzdító hatású gesztikulációt láthattunk. A második legfontosabb talán a szemkontaktus, itt is nagyon szépen építette az egész mondani valóját, tehát kezdetben földet nézte, amíg a saját kudarcairól beszélt, aztán egyre többször nézett a csapatra, az egyes tagokra, és a végén szintén itt is már így egyesével beszélt az emberekhez, nagyon erős szemkontaktussal buzdította a csapatot egyéni jó teljesítményre. A színpad használat, amit még felírtunk, ami szintén egy erős rész volt a mondandójában, tehát egész körbejárta a színpadot, kiemelte egyesével a csapattársakat, ugyanígy ezáltal buzdította őket a jó teljesítményre, és ami nem volt teljesen egyértelmű, de nyilván valamilyen szerepe volt számunkra az eszközhasználat, ugye nála volt ez az újság az elején, itt is ugyanúgy, ahogy épült a mondani való, meg az üzenet, meg a buzdítás, az elején kicsit ilyen bizonytalan mozdulatokkal így gyűrte, csavarta, aztán pedig a végén már egészen így mutogatott, csapkodott vele, tehát minthogyha egy ilyen harci indulót fújt volna meg vele. Úgyhogy mi erre a 4 nonverbális eszközre fókuszáltunk, meg szerintük ezek voltak a legerősebbek. Szeretném kérni a 3-as csapat képviselőjét ezután, hogy egészítse ki a saját gondolatukkal. Szerintem ami nem hangzott el, az a ruhaválasztás, illetve hogy volt fölöltözve, kicsit lezserebb ing volt rajta, domináns piros szín, illetve piros-fekete, volt rajta gyűrű, ami szintén egyfajta ilyen nemességet kölcsönzött a rétornak. Ami nem hangzott el például, hogy a bizonytalanságot egy fejvakarással jeleztem, vagy volt benne a beszédében egy ilyen rész. Én kiemelném a rámutatást, de nem úgy mutatott rá, hogy kiemelte azt a szereplőt, akitől elvárta azt, hogy a csapatot összetartsa. Ezt inkább én fontosabbnak tartom, mint hogy mindenkire rámutatott, hanem valakit kijelölt. Voltak olyan testbeszédei, ahol mutatta, hogy kisebb, volt, amikor számolt, volt, amikor egy olyan hangzott el, hogy előttem vannak, és akkor különösen lehetett látni, hogy a kezét a saját maga elé teszi. Aztán én észrevettem azt, hogy amikor beszélt az erős ajkak, tehát számomra nagyon erős, és erőteljes beszéd volt, és ezen az ajkakon is meglátszott, ami alátámasztotta a beszédnek a mondandóját, tehát önazonos volt egyébként a mondandóban. És természetesen a beszéd végén ugye ennyi, és ugye választhatok, ez egy tipikus kéztartás, amit szeretném még hozzátenni. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen, és átadom a szót Dévinek, mert hogy újabb gyakorlat következik. Mielőtt az újabb gyakorlatnak megkezdünk. Ugye most elmondtuk, hogy milyen eszközöket érdemes szerintünk figyelni, és szeretnénk egy sablont mutatni ahhoz, hogy hogyan érdemes jegyzetelni. Ez egy ilyen saját tapasztalatú dolog, és meg is fogjátok egyébként magát a sablont találni a következő oldalon. Ezt még ne jegyzeteljétek teljesen le, mert hogyha gondoljátok, akkor lehet, hogy később még használhatjátok. Ugye ez egy nagyon egyszerű felosztás, nem muszáj, ugye én sajnos, aki ismer, az tudja, hogy a táblázatok és a listák azok, én nagyon szeretem őket. Az a lényeg, hogy ugye mondjuk 4 fő részre osztjuk a lapot, de nem muszáj ezt külön-külön odaírni, én csak azt szoktam, hogy ide középre fölrakom magát az üzenetet, hogy mi a beszéd üzenete. És utána alá föl lehet írni azokat az eszközöket, amiket figyelünk. Ugye ez lehet, hogy a beszélő már eleve megkéri azt, hogy figyeld a szüneteket, vagy figyeld a testtartást, vagy figyeld azt, hogy hogyan használja az eszközöket. És nagyon egyszerűen, hogyha felírtad ezeket a dolgokat, vagy amit te figyeltél meg, akkor csak simán átnyilazott, hogyha az adott dolog erősség volt, akkor áthúzod az erősségek oldalra, és leírok, hogy mi volt az a konkrét példa, mert hogy az erősségeket ugye azzal érdemes alátámasztani. Hogy a beszédben
láthattuk azt, hogy gyerekkorodban te milyen aranyos gyerek voltál, és mutattál róla egy fotót. Ugye ez egy eszköz, alátámasztottad az üzenetet. Ez most csak egy példa volt. Illetve rögtön átnyilaszthatod, hogy az egy fejlesztendő volt, mert lehet, hogy megmutatta a fotót, de olyan picike volt, hogy nem látta senki. Érdemes lett volna kivetíteni. Ugye ez egy ilyen, és rögtön oda lehet írni a fejlesztendőt is. És akkor ez már könnyebben adja magának a visszajelzésnek is a struktúráját, és érdemes egyébként még ide alulra egy ilyen összefoglalást is tenni, és minden értékelés végén érdemes egy összefoglalást is elmondani, de erről később beszélni. Tehát én ezt nem muszáj így bevonalazni, elég, hogyha csak így középre fölírod a listádat, melyik oldalra, egyik oldalra meg az erősséget, másik oldalra fejleszteni, és akkor már nem kell még egyszer, ugye? Az értékelésnél különösen, ha valaki versenyre készül, van ilyen gondolat, vagy már többször versenyzett, akkor lehet, hogy saját sablonja van. Mi ezt úgy gondoltuk, hogy lehet, hogy érdemes egy ilyet használni. És akkor a következő dolog, ez egy olyan, mielőtt megosztanánk a technikákat, ugye érdemes mindig belegondolni, hogy a visszajelzés, az értékelés is az egy rövid beszéd, ami lehetőleg jól struktúrált, hiszen akkor lehet jól befogadni. És bárhogy csűrjük csavar, minden visszajelzésnek 3 fő eleme van. Ugye ezt mindig elmondjuk, hogy mik voltak az erősségek, mik voltak a fejlesztendők, illetve mindig van egy összefoglalása. Ezt bármikor, tehát hogy bármilyen értékelésben meg lehet találni ezeket, azt, hogy ezt hogyan, milyen sorrendben és hogyan alkalmazzák, hogy azt a különböző technikákba soroltuk mi, és mi 5 fajta technikát soroltunk most fel, ennek lehet aztán számtalan változata, és akkor ezeket a technikáknak a rövid szerkezetét szeretnénk megosztani. Kezdjük az alaptechnikával, amit az előbb is ismertetett Ildi. Elmondjuk az erősségeket, elmondjuk azt, ahol tere lehet a fejlődésnek, és összefoglaljuk. Simán ez az első alaptechnikánk. Ez tökéletesen megállja a helyét. A második, egy picit megcifrázzuk, szendvics technika. Szinte mindenki hallott erről már a Toastmasters-ben. Mint a jó kis hamburger, a zsemje az erőssége, és középen a tusi, az pedig a jó kis konstruktív kritika. Tehát segítő szándékkal középre teszem azt, amin érdemes javítani. Oké? Itt is kérünk egy összefoglalást a végén. A harmadik, ami szintén talán egy nagyon jól használható, még alaptechnikának fogható fel, amit láttam, amit hallottam és amit éreztem technika. Ennek mentén tudod előadni, de ugyanúgy jegyezheted le magadnak, csak ebben a formában adod elő. Láttam, hallottam, éreztem. Adom Évinek a szót a következő 2-re. A következő 2 technika az már egy kicsit tipikásabb. Az 5 új technikát én a Budapest Toastmasters-ben az Alántól láttam. Ugye az 5 újunkat használjuk hozzá. Ugye ez nagyon egyszerű struktúrát ad, én sem felejtem el, hogy mit akarok elmondani, hiszen van egy hüvelykujjam, amivel megmutatom, mi működött igazán jól a beszédben. Van egy mutatóujjam, ami megadja az irányt, hogy merre fejlődhetsz tovább. Ugye van egy középső ujjunk, amit nem nagyon szívesen, vagyis hát mutogatunk, de csak ha csúnyát akarunk. Az volt az olyan része a beszédnek, ami ugye, nem működött olyan jól. Van a gyűrűs ujjunk, ami a kötődést mutatja, tehát hogy mi az az érzelmi dolog, amit hozzá elviszel magaddal a beszédből. És van a kis ujj, ami az apró finomságokat mutatja meg. Egyébként az én kedvencem az ujjak közül a kis ujj, úgyhogy én ezeket szeretem a legjobban, ezeket az apró pici dolgokat, amik lehet, hogy nem az a fő vonalat képviselik, de hozzáadnak olyan apróságokat, olyan nüanszi különbségeket, amivel könnyebben elviszed az üzenetet. És akkor van úgymond a versenybeszéd, hogyha rákerestek bármilyen csatornán, nagy világversenyen elhangzott értékelési beszédekre, akkor ugye általában úgy szokott lenni, hogy ott elmondanak 2 erősséget, 3 fejlesztendőt, ugye mindig hoznak egy kulcsmondatot a beszédből, és mindig adnak egy összefoglalást.
csak különböző kombinációban. Úgyhogy mi ezeket a technikákat soroltuk föl, ennek még számtalan változata lehet, mi is fejlesztünk és kaptunk néhány tippet például a múlt heti versenyen is. Akkor van az, hogy hogyan mondjam el. Ugye én úgy gondolom, hogy az értékelés az mindig a saját véleményünk megosztása, a saját nézőpontunk megosztása, és az mindig az adott pillanatra érvényes. Említettem az elején, hogy velem már fordult elő olyan, hogy leülepedett mind az értékelés, mind a beszéd, és utána esetleg, hogy jó, igen, még ezt szeretném elmondani, de ez mindig az adott pillanatra érvényes, amit el tudsz mondani. És vannak olyan tipikus mondatok, hogy a beszéded legerősebb számomra, amivel még erősebb lehetne. Ezek vannak olyan mondatok, amit már előre föl lehet írni, és van is egy tippünk, hogy gyűjtsetek saját szótárat. Én most otthon hagytam, nekem van egy ilyen összetűző kockás papírvakból álló slejfném, ahol az egyikre ráírom azt, hogy mi van, hogyha a jó helyet mit mondhatok, ha nem csak azt akarom mondani, hogy nagyszerű, hanem csodálatos, fantasztikus, kiváló, stb. Remek. Igen, mert hogy így témánként gyűjtsétek, de ezt lehet a telefonba is beírni, lehet mindig összevezetni, ez mindenkinek a saját kénye és kedve szerint van. Gyűjtsetek, nekünk ez az egyik tipp. És akkor most pedig jön néhány csigásítás. A kioszmányban fogtok találni néhány, ne nézzétek át kérlek, azt elvihetitek magatokkal a kioszmányt, hogy néhány olyan példamondatot soroltunk föl, amit megpróbáltunk átírni. És nekem az egyik kedvenc példamondatom az unalmas volt a beszédek eleje. Ez a 4-es. Ez a 4-es. És ugye a beszéd eleje az mindig arról szól, hogy megragadni a figyelmet. És ugye sokkal jobban meg lehet ragadni a figyelmet akkor, sokkal jobban megragadhattad volna a figyelmet, ha valamilyen érdekes tényt, valamilyen történetet, vagy adott esetben egy kérdést teszel föl a közönségnek. És ezt szépen így írtuk át, hogy sokkal gyorsabban megragadhatod a figyelmünket, ha az adatok felsorolása helyett egy erős képpel indítasz, kezd például egy kérdéssel, egy sokkoló adattal, vagy egy képzeld el mondattal, ami azonnal a történetet közepébe ránk minket. És ez még egy személyes dolgot szeretnék megosztani, a Tihamér most nincs itt, ugye? Nincs. A Szódában volt szerencsém célbeszélőnek lenni az idei versenyen, és én teljesen öntudatlanul a beszédem elejében 4 mondatot tettem vele, ami rögtön oda varázsolta az otthonunkba a hallgatóságot. És ez nem volt tudatos, és a Tihamér hívta a visszajelzésbe rá a figyelmemet, hogy ez mennyire erős pontja volt az egésznek, és mennyire számít. Nem volt hosszú, tényleg 4 mondat volt, 2 sor volt az egész. De hogy mennyire számítanak ezek a dolgok. És akkor Krisztike, kérlek most. Én is kiválasztottam egyet az ott lévő mondatok közül. Mi ki szeretnénk gyomlálni az ilyen mondatokat, hogy látszok rajta, hogy izgulsz, meg mindent, és én 8-asat választottam. Zavaró volt, hogy felalássétáltál. Egyszer, ugye előfordul, amikor izgulunk, vagy gondolkozunk, és van olyan beszélő előadó, aki folyamatosan mintha csak önmagának egy szórakozott professzorként sétálna föl alá, de hol a közönség? Hiszen a közönség, a hallgatóság a főszereplő. Azzal, hogy én föl alá sétálok, gyakorlatilag figyelmen kívül hagyom a közönségemet. És van, amikor ennek van szerepe, én nem azt mondom, hogy nem. Itt például azt írtuk, hogy a színpad használata akkor támogatja a te mondani valódat, ha azt céltudatosan, kongruencia, harmóniába hozod a beszédeddel. Például, ha a múltról beszélsz, ugye, akkor lehet a bal oldalt kezdeni, a jelen lehet a közepe, és a jövő pedig a másik fele a színpadnak. De azzal, hogy fel alá sétálsz, elvonod a figyelmünket, és nem kapunk figyelmet tőled. Lehet így is adni, lehet úgy is, hogy fel alá sétáltál. Érdemes adni mindig valami magyarázatot. Miért szeretném, hogy másképp csináld, mert akkor segítek vele. Így csigásítottuk ezt a mondatot, és találtok 11 ilyen mondatot, amit szeretnénk kigyomlálni a mi visszajelzéseinkből. És most egy újabb gyakorlat következik.
mielőtt belemegyünk, arra kérlek titeket, hogy ha fáradtok bármit, kérlek egy 2-es hullámzást csináljunk, hogy egy kicsit megmozgassuk magunkat, hogy az utolsó blokkra legyen egy kis vérkeringés mindenütt, jó? Indulhat? 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös, 6-os. 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös, 6-os. Utoljára 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, 5-ös, 6-os. Köszönöm szépen! Kávé helyett. Mert hogy szeretném, hogy most nagyon itt legyen a figyelmetek. És lapozzatok oda a sablonhoz. Tudjátok, amit a kioszmányban találtok, az a sablon, amit most egy Toastmasters-es beszéd, felkészült beszéd kiértékeléséhez használhattok. Nyugodtan jegyzeteljetek oda. Hányadik oldal? Segítsetek, talán a harmadik? A kioszmány harmadik oldalán találjátok. Segít nektek. És ha itt van a figyelmetek, ha vissza tudtatok térni, és még egy pici önfegyelmet, köszönöm, hálásan köszönöm, hogy még eddig is bírjátok, mert azért itt kell, hogy legyetek figyelemmel. Szeretném felkonferálni következő beszélőnket, Erdősi Anita, engedni vagy nem engedni. Engedni vagy nem engedni, Erdős Anita. Éjfél van. A hálószobátokban fekszetek. Sötét van. A szemeitek zárva. Épp úgy, mint ahogy a hűtőajtótok is. De a lelkiismeretetek éberen figyel. És a fejetekben egy hang azt mondja, hogy ugyan már, ki parancsol neked? Hát ott van a legfelső fiókon az a csodálatos csokoládétorta szeret az utolsó. Hát megérdemled! Hát az a tiéd! Tegye fel a kezét az, aki már volt hasonló helyzetben. Ha nem is csoki torta ügyében, de bármi mással kapcsolatban. De kaja. Nem csak kaja, bármi más. Na mi az, valakitől már hallottam. Mi az, amivel ilyenkor küzdünk? Köszönöm szépen, majdnem mindenki föltette a kezét. Aki nem, az ott egy kicsit gondolkodjunk. Mi volt az? Mivel küzdünk ilyenkor? Kísértéssel. A kísértéssel, ami ott van minden pillanatunkban, körülöttünk, a munkánkban, a magánéletünkben. És a kísértés az, ami a gyenge pontunkat támadja leginkább. Én, amikor erre a beszédre készültem, jó Toastmasteresként nagyon próbáltam átgondolni, hogy mi az a 3 dolog, ami nekem igazán nagy kísértést jelent. De csak 2 találtam. Az egyik a jó ételek. Hát ez nekem nagy gyengén. Imádom a finom süteményeket, a jó kis desszerteket. Elég jól is főzök. Volt valaki a országos versenyen? Kóstolta a levesemet? Wow. Szuper! Ez az egyik nagy gyengén, az ételek. De tudnotok kell rólam, hogy én egy fekete öves fogyókúrázó vagyok. De nem csak úgy, mit tudom én, alkalomszerűen, hogy így szilveszterkor elhatározom, hogy január 1-től nem eszek cukrot, meg lisztet, de persze elhatározom, de mondjuk nem tartom, de minden hétfőn elhatározom, hogy na, mától fogyókúrázni fogom. És teljesen jól megy egy darabig. Hát, amíg el nem érünk a nap végére, mert akkor így kiderül, hogy a hétfői fogyókúrára le kell mondanom, de semmi baj, mert ott van a kend. És akkor újra kendem. Teljes elhatározással, hogy csinálom. Az legtöbbször a kedd végére is pont ott tartok, mint a hétfő végére. De ilyenkor mindig meg kell nyugtatnom magam valamivel. És akkor mindig arra gondolok, hogy majd holnaptól elkezdem újra, mert a holnap az egy
olyan nagyon szép hely, mindig süt a nap. Én ott mindig nagyon karcsú vagyok. És mindig ellen tudok állni a kísértésnek, és a hűtőnk is mindig csak répával, meg zöldségekkel van tele. A másik dolog, ami a nagy gyengém, és mindig megkísért, hogy visszajelzéseket adjak. Legtöbbször a kutya nem kéri tőlem, hogy én visszajelzést adjak. De van a kísértésben egy ilyen megmagyarázhatatlanul megmagyarázható, hogy miért nem tudunk mi a kísértésnek ellenállni. Hát én meggyőződéssel vagyok, amikor valakinek visszajelzést adok valamivel kapcsolatban, hogy ezen múlik a világ sorsa. A barátaim jól léte és boldogsága, szóval nekem muszáj visszajelzést adni. És hát van úgy, hogy ez jól sikerül, meg van úgy, hogy baromira nem. De egy olyan példát hoztam nektek, amiben azt érzem, hogy néha érdemes mégiscsak a kísértésnek engedni. 3 évvel ezelőtt elmentem egy ilyen nagy céges családi napra, ahol én egy egyesületnek a képviselőjeként kisgyerekek arcocskáját festettem. Ez mindig egy jó buli, és ahogy én ott dolgozgattam, oda jött mellém egy srác, Peti, akivel 15-20 évvel ezelőtt dolgoztunk együtt utoljára. És akkor Peti mondta, hogy Anita, fú, hát itt néznek már egy ideje, hogy te vagy, és de jó, hogy találkoztunk. Elkezdtünk beszélgetni, és Peti elmesélte magára, hogy megnősült, jól élnek, szeretik egymást, a felesége pont ennél a nagy cégnél egy ilyen a főkönyvelő, van egy szép lányuk, és hogy minden szuper. Peti is egy ilyen kolbász sütődében dolgozik. Mondtam neki, hogy Peti azért, fú, ez látszik rajta. És akkor, mert hogy Peti amúgy soha nem volt vékony. De ahogy így ránézésre azt mondta, hogy egy 100 kg plusz. És hát feketeöves fogyókúrázóként azonnal megosztottunk egymással tippeket, trükköket, és ahogy haladtunk előre a beszélgetésben, volt egy pont, amikor kísértés megint előtt, és fel kellett tennem neki egy kérdést. Egy kérdést arról, hogy Peti, szeretnél te itt lenni akkor, amikor a gyereked majd annyi idős lesz, mint amennyit te vagy most? Ez milyen kérdés? Na, nem. Hát akkor Peti, képzelj magad elé 10 kg cukrot. Meg tegyél rá még 10-et. Meg még 10-et. Meg még 10-et. És gondold végig, hogy te ezt minden nap cipeled. Minden nap, minden percben. Mit tesz ez a szíveddel? Az érrendszereddel, a térdeid? Véget ért a nap. Hazamentünk, és a következő évben nem tudtam elmenni erre a rendezvényre. Nagy baj, meg elmentem arcot festeni. És ahogy beléptem a sátorba, Peti állt előttem. Szóval nem akartam hinni a szememnek. Peti 75 kilót fogyott. És azt mondtam, Anita, annyira vártalak, hogy tavaly eljössz, de úgy örülök, hogy most itt vagy. Én ezt neked köszönhetem. Annak a beszélgetésnek. Ha ez nincs, nem tudom, mi lett volna velem. Nagyon örültem. Egyrészt annak, amit láttam a Csinos Petinek, másrészt annak, hogy visszajelezte ezt, boldoggá tett, és jó volt megélni, hogy én lehettem az a pici szikra. Szóval, ha ti azt kérdezitek tőlem, hogy essünk-e kísértésbe, igen vagy nem, jó-e vagy nem, akkor én azt mondanám, hogy gondoljatok a kísértésre olyanképpen, minthogyha az egy tanítómester lenne. Újra meg újra visszatér, addig, amíg meg nem tanuljuk a leckét. És ha engem kérdeztek, hogy velem mi újság meg a kísértéssel, bevallom, ma még vesztésre állok. Na de holnattól? Megseket kísértésbe 5 percetek van maximum felkészülni egy
3-3,5 perces hagyományos beszédértékelés előadására. Arra kérlek, hogy erre készüljetek fel. Nem mindenki fog előadni, de a felkészülést adjátok meg magatoknak. Utolsó rúgásokkal az elméteknek ebben a workshopban. Indítjuk az 5 percet, készülj fel, mint egy versenyen. És utána 2 vagy 3 embert fogunk kiszólítani. Mindig megvan a lehetőséget javulni. Az is jó, igen. Ott is hagyott volna minket a könyvességben. Még egy perc a felkészülésről. Végtelen
De hogy a vége az lett, hogy de nem tudsz volt ezért ezt tudni. Letelt! Köszönjük szépen, hogy itt most lezártátok a hangot, már is köszönöm szépen. Önként jelentkezőt kérek, ki szeretne egy visszajelzést adni? Nagy tapsot kérek! Ki lesz a második? Kettőbe. Nagyon jó, köszönjük. Egy olyat szeretnék kérdezni, hogy szeretnéd végighallgatni, vagy pedig inkább kimennél és szűz elmével szeretnéd visszajönni? Rajtad múlik, gyakorlás, így van. Hallgassátok Andrea visszajelzését a testbeszédből. Elnézést kérem, Andrea, valamit elfelejtettem. A táblán a többieknek. Olyat szeretnék kérni tőletek, hogy mi működik nagyon jól a visszajelzésében, és mit érzel, amikor hallgatod. Érd fel magadnak, vidd el az üzenetet. Köszönöm szépen. Köszönöm. Tiéd a szó, Andrea. Anitától egy remek történetet hallottunk. Nagyon szépen struktúráltan volt felépítve a beszédbe. És egy gyönyörű keretes szerkezetbe volt foglalva. Élvezet volt hallgatni a beszédjét. És bevallom őszintén, amikor leült a beszédje végén, akkor hirtelen azt mondtam, hogy én nem találok benne semmit. Ez úgy tökéletes, ahogy volt. És ez így is van. Ez a beszéd tökéletes volt. De hogyha picit szeretnénk szétcincálni a beszédet, és azt mondani, hogy nézzük meg aprólékosan, hogy ott tudnánk még csiszolni rajta, emelni rajta, akkor néhány elemet kiemelnék neked. Picit, hogyha jobban játszol a hangoddal, a fokozások, a szünetek, hatásfokozás, nagyobb szüneteket tartasz az üzenet átadásánál, akkor nekünk is jobban leülepszik az, hogy akkor tényleg ez az üzenet az, aminek át kell jönnie, picit jobban át tudjuk érezni. Nagyon jól használtad a színpadot. Beszéded elején meg volt az múlt, és tovább meg volt egyre jövő, viszont a vége felé, mint a picit belebabajodtál volna, amikor azt mondtad, hogy de majd, ott visszamutattál a múltba. Érdemes ezt egy picit így konkretizálni magadban, hogy akkor egyszer elkezded a színpadot tudatosan használni, azt tartsd meg a beszédet végéig. Amivel még esetleg ki lehet emelni a beszédet, metaforákkal, szóképek használatával, hasonlatokkal vagy ellentétpárokkal. Ezek mind olyan nyelvi eszközök, amivel még egy kicsit magasabb szintre lehetne emelni egy beszédet. Én szerintem, hogyha ezeket az eszközöket tudatosan beépíted a beszédedbe, akkor sokkal teljesebb lesz a beszédet, és sokkal jobban átjön a közönségnek is. Köszönöm, hogy értékelhettem. Köszönjük. Egy csigát megérdemel? Készen állsz? Nem biztos, de akkor... Nem baj, sosem állunk készen. Hallgassátok figyelemmel és szeretettel Mónika
igen értékeltem, ezért bátor vagyok itt a táborban. Kedves Anita, egy személyes történetet hoztál nekünk, amivel számos jelenlévő küszködik talán a hétköznapokban. Elmesélted, egy nagyon erős üzenet volt a kísértés kapcsán, bevonted a közönséget, és megvártad, hogy mi lesz a válasz, illetve végén össze is foglaltad. Tehát nem csak feltettél egy kérdést a közönségnek, hanem meg is vártad a válaszukat, és ezáltal bevitted magad a történetbe. Azt figyeltem meg nálad, hogy bárhogy a főzésről, a visszajelzésről, vagy pedig a fogyókúráról beszéltél, nekem egy kicsit úgy tűnt, hogy a színpad használat nem volt tudatos. Azt javaslom neked, hogy ha a kísértésen belül a főzésről beszélt, akkor állj el a színpadnak a jobb oldalára, a visszajelzésen és az összes történet körítésénél középen, illetve a fogyókúra az egy harmadik. Nekem akkor sokkal jobban struktúrált lett volna a történet, és a színpad használat is. Tehát összefoglalva, tartsd meg a közönség bevonását, elképesztően jó gesztikuláltál, amikor mutattad, hogy hány kiló cukrot tartsz a Peti, és rogytál egyre jobban lejjebb. Ez nagyon szemléletes volt, és el tudtam képzelni, hogy neki ez egy ilyen ébresztő jellegű üzenet volt. Tehát közönség bevonása, gesztikuláció. Nyugodtan hozd ki magad. És a személyes történet. És ha jobban figyelsz a színpad használatot, akkor még jobban lehet az a beszédet. Köszönöm. Ne fuss el, mert a csiga téged is. Ha valakinek van otthon egy őscsigája, szívesen fogadjuk, hát ha még egyszer meg tudjuk tartani ezt. Köszönjük szépen! Mindnyájan tanulhatunk mindebből. Ahogy végigvezettük ezt az ívet, szeretnénk, ha elvinnétek a főbb üzeneteket magatokkal. A célunk az volt ezzel a workshoppal, hogy minél tudatosabbak legyetek a visszajelzés adásában. Sok elemet végigvettünk, tudjuk, hogy a 3-3,5 perc alatt nem lehet mindent visszaadni, de van miből csemegéznünk, és legközelebb után még tudatosabban állsz vele egy beszédértékelő, vagy akármilyen visszajelző szerepben, mert ezt az életben is tudjuk használni. Arra kérlek titeket, hogy vegyétek elő megint a kiosztmányt, az utolsó oldalon találtok egy kis négyzetet. Hasonló négyzet, mint az elején volt. Ezután a workshop után, Márkot is megkérem, hogy figyeljen, elnézést kérek. Ezután a workshop után, hogy érzed? Nőtte a tudatossági szinted a kezdeti tudatossági szinthez képest, és kérek tőled egy számot saját magadnak, hogy elég magadtál. Írd be a számodat. 1-től 10-ig. 1-es a teljesen ösztönös, továbbra sem vagyok tudatos, a 10-es pedig a teljesen tudatosan tudok beleállni legközelebb. Ki az, aki legalább egy értéket javult? Oké. 3-at? Oké. Egyről indult. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, nagyon jó. Ki az, aki 5-öt is javult? Wow, yeah! A célunk az adás volt, és reméljük, hogy ezt el tudtuk érni nálatok. Még egy üzenet. Írd fel magadnak, hogy legközelebb mit csinálsz másképp. Oda. Egy vállalás, amit betartasz, és a saját hitelességedet, a saját önbizalmadat növeli, mert be fogod tartani. Mit csinálsz legközelebb másképp? Vállalom, én XY vállalom, hogy ezt és ezt csinálom legközelebb másképp, amikor visszajelzést adok pluszomban. Vagy akár a gyerekeknek.
Oké, és egy elbocsátó szép üzenetet szeretnénk nektek átadni. Nektek is, akik beszélgetnek, az elbocsátó szép üzenetet szeretnénk átadni. A jó értékelés nem kritika, nem elemzés, hanem ajándék. Olyan ajándék, amit akkor adunk jól, ha úgy segítünk, hogy közben inspirálunk is. Tapsot nektek! Készen álltok egy újabb hullámzásra.